64, nem is rossz. Az első szakítást az 65 kg-on kezdted, azzal nem is volt semmi baj. Ami érdekes volt, hogy rögtön az első fogásod után már kérdezted aput, hogy hogy legyen, ami aztán később is megismétlődött. Hát szerintem ez természetes dolog, hogy az edzővel konzultálunk. Ha ő versenyeztetett volna, akkor ez is így történt volna, vagy nem is kellett volna kérdezni, hanem ő mondta már volna automatikusan. De most nem ő volt, így megkérdeztem. Mert ugye külső szemlélő más lát, mint amit én esetleg belül érzek. És ő azt mondta, hogy 70-re menjél, és nem sikerült egyszer se a 70. Igazából egy technikai probléma volt ezzel, hát most evickélek úgymond a sérülésből kifelé. Fájdalmaim vannak, ezzel meg annyira nem kellemes edzeni, de hát voltam orvosnál, és remélem, hogy most már csak felfelé fog kívánni. Ezekhez a kórismékhez képest a lökések rendben mentek. 75-ön szálltál be, és hanyag eleganciával fölemelt. Hát igen, igazából a biztosra mentünk, hogy mindenképpen én nyerjek, de ugye a derekam az főként a lökésnél okoz problémát. Szakításra a technikát nem tudom megcsinálni ezek miatt a fájdalmak miatt, de hát a lökés, még az erő azért megvan bennem, úgyhogy a lökést az azért azt tudom biztosra csinálni. 81-en zártál, ami összteljesítményként 146 kiló, az hogy viszonyul az egyénidhez? Hát az egyénimnél jócskánál marad, mivel tavaly ugyanilyenkor 196-ot emeltem, ami ugye egy jó, kemény felkészülés volt előtte. De hát ugye tanulmányok, fogorvos szeretnék lenni, ami ugye hát nem egy kis vállalkozás, nagyon sokat kell tanulnom. Biológiában nekem emelt szinten kell érettségiznem, kémiából is kell érettségiznem, úgyhogy összesen 9 tantárból fogok érettségizni, plusz ezek a sérülések, úgyhogy most ez a felkészülés nem volt olyan komoly, mint az előző évben. Év végén lesz valószínűleg a Junior Európa Bajnokság, és odáig még nyáron tudok rendesen egy keményen felkészülni. Ha jól emlékszem, akkor elég szövevényes úton jutottál idáig, kipróbáltál egy-két sportágat. Igen, hát én nagyon sok ideig, konkrétan 6 évig judóztam, pingpongoztam, aerobikoztam, úsztam, mindenféle dolgot kipróbáltam, de hát csak a súlyemelés mellett maradtam, mert ebben nagyon nagy lehetőségek vannak, úgymond a közösségben nagyon sokat tanultam ebből, és járom a világot, és úgy gondolom, hogy olyan maradandó dolgokat kaptam itt, mint például a kitartás, hogy tudom azt, hogy nagyon sokan megkérdőjelezték azt, hogy te tényleg el tudod végezni az orvosi egyetemen, be tudsz oda kerülni. És így a sport által megtanultam azt, hogy ha én valamit belekezdek, és én azt akarom, akkor ezt meg fogom tudni csinálni. Úgyhogy én a fogorvosi pályámhoz is így állok hozzá, és a jövőbeli súlyemelő karrieremhez is így állok hozzá.